Üdvözlök mindenkit a Streamer Tippek sorozatomnak a harmadik részében. Ahogy megígértem, ma megnézzük azt, hogy hogyan lehet egy kis pénzt szerezni a Hobbitból, azaz megnézzük azt, hogy hogyan működnek a donétek. Nem is húzom az időt, vágjunk bele! Ha nem tudod, hogyan működnek a donétek, ezek támogatások, amiket a nézők önkéntesen küldhetnek. Ennek több formája van, például YouTube-on csatornatagság, Superchat, illetve hogyha ezek neked nem elérhetőek, akkor a Stream Elements-en is van erre egy alternatíva, hogy a Stream Elements-et használtok az előző részben az alertek megoldásához. Amennyiben rendelkezel YouTube partnerséggel, azaz megvan neked az 1000 feliratkozó, illetve a legalább 4000 nézési óra, akkor neked itt a YouTube stúdióban a Monetization tabon belül elérhetővé válik a Supers tab. Erre kattintva itt láthatjuk az utóbbi támogatásainkat, illetve három kapcsoló is van itt, ahol lehet kapcsolgatni magát a Superchatet, a Super Stickers, tehát amik ilyen matricák, hasonló mint a Superchat, illetve a Super Köszönetet, ami ugyanaz mint a Superchat, csak videókhoz. Én ezt a megoldást használom a streameimen, de ehhez nyilván YouTube-on kell streamelned. Én a kezdetnek amúgy is inkább ezt ajánlom, mert egy jobb platform szerintem, mint a Twitch. Viszont mint mondtam, ehhez YouTube partnernek kell lenned, tehát meg kell legyen az 1000 feliratkozó és a 4000 nézési óra. Ha ez neked nincsen meg, semmi probléma, mutatom a másik megoldást. A másik megoldás pedig nem más, mint a Stream Elements, amit használtunk múltkor is az alertekhez. Hogyha itt a Stream Elements dashboardban bemegyek a Revenue, azaz bevétel menüpontba, akkor itt is van az, hogy támogatási beállítások. Majd pár nagyon egyszerű lépésen végig kell menni, ez egy perc alatt megoldható. Meg kell adni egy PayPal e-mail címet, hogy hova jöjjön a pénz, én most megadom a sajátomat. Ha megvan, akkor értelemszerűen a connectre kell kattintani. Majd itt van a linked, amit ki lehet másolni, kimásolom most, és akkor ezt be lehet írni a streameknek a leírásába, vagy Twitch-en esetleg a panelekhez, és onnantól már tudnak is téged a nézők támogatni. És ennyi az egész, akármilyen meglepő. Itt még pár dolgot lehet módosítani, én mondjuk átírnám ezt a title-t itt valamilyen értelmesre, mondjuk Neonity támogatása, de most az én esetemben ez persze bármi lehet. Ide adhatsz még meg bármit, mondjuk szia uram, mert miért ne. Vagy beállíthatsz esetleg a támogatási oldaladnak hátteret, illetve headert, hogy még jobban nézzen ki. Tehát én mondjuk háttérnek beállítom a csatornámnak a hátterét, ezt itt, valamint headernek a logómat, ezt egyébként ahogy látjátok, még körbe is lehet az oldalon belül vágni, úgyhogy még photoshopolni sem kell. Rákattintok, choose, tehát kiválasztás, és itt is volnánk. És így néz ki a támogatási lapunk, ezzel persze el lehet játszadozni úgy, ahogy ti szeretnétek. Viszont még azért ezt fel lehet dobni egy icipicit az alertek integrálásával. Ha megnyitom azt az alertet, amit az előző részben készítettünk, link az i-betűnre, hogyha még nem láttad azt a videót, itt kiválasztom az alert boxot, settings, azaz beállítások és tip alert. Egyébként, hogyha van YouTube partnerséged, akkor itt ugyanezt a Superchattel is megcsinálhatod, mert itt van rá az opció. És akkor ezt az alertet tudjuk is módosítani, mondjuk valaki támogatott valamennyi forinttal. És akkor, hogyha én ezt most emulálom, tehát remélem, hogy tip event, mondjuk 50 dollár, akkor itt meg is jelenik, volt is hangja, és ez akkor így tök jó. Sőt, még azt is meg tudjuk csinálni, hogy a támogatásba beírt szöveget, mert lehet szöveget írni a támogatásba, itt van rá a szükséges szövegmező, azt felolvassa nekünk egy robot, meg lehet ezt csinálni. Ehhez itt van, hogy text to speech settings, erre rákattintok, bekapcsoljuk, majd itt rá lehet keresni, és nagyon sok minden van, itt van keresésünk Hungarian, és én az Istvánt szoktam használni. Nem tudom, miért nincsen rendesen leírva egyébként. És ha emulálok egy támogatást, hogy kipróbáljuk, akkor ez már is működni fog, és be is fogja olvasni mindjárt. Neonity támogatott 50-öl, szia úram! Valamint a dollárt most nem olvasta be, de hát most működik. És mivel már múltkor hozzáadtuk az alertet ide az OBS-hez, több teendőnk nincsen, a módosítások így is működni fognak. És hát akkor most már minden készen áll ahhoz, hogy egy kis bevételt szerez a Hobbitból, ami a streamelés. Remélem, hogy ezzel a videóval segítettem, ha így volt, akkor mindenképpen nyomj rá egy lájkot, valamint ha szeretnél még ilyeneket látni, akkor iratkozz fel, és hamarosan érkezek a sorozat utolsó, negyedik részével. Én már mentem, Antis voltam. Sziasztok!